tavaszi szezon alapján egy új bajnokság indult. Nagyon sok olyan csapat, amelyik most a kiesés ellen küzd, nagyon jól szerepelnek, úgyhogy egy rutinos csapat ellen játszottunk, de természetesen megvannak a céljaink, és a hazai mérkőzéseinket is ugyanúgy meg kell nyerni, mint az idegenbelit. Úgyhogy ez egy kötelező győzelem volt. Volt időnként, amikor jól játszottunk, volt, amikor kevésbé. Magunkhoz képest szerintem nem játszottunk annyira jól, de az pozitív mindenképpen, hogy az első fél időben gólt rúgtunk, helyzeteket alakítottunk ki. A második fél időben ugye a Doktorisnak az egyéni villanása az gyorsan megduplázta az előnyünket, onnantól kezdve egy picit könnyebbé vált a dolgunk. Az ellenfél bátrabban jött ki, nagyobb területeket hagytak maguk mögött, és ugye a kiállítás az teljesen eldöntötte a mérkőzésnek a végkimenetelét. Ott egy kicsit hiányérzetem van, sokkal jobban ki kellett volna használni azt, hogy 10 emberrel játszik az ellenfél, többet kellett volna birtokolnunk a labdát, több helyzetet kellett volna kialakítani, de az pozitív, hogy kiharcoltunk egy kiállítást, ugye ez azért a játékosoknak az érdeme. Ugye konkurencia van a csapaton belül, sok jó támadónk van, úgyhogy megpróbáljuk ezt úgy menedzselni, hogy a játékosokat tűzbe tartsuk. Szeretnék minden egyes mérkőzést megnyerni, ugye ezt lezárjuk, holnap már a következő feladatra koncentrálunk, viszont természetesen azért figyelnünk kell, hogy mi az, amiben javultunk, mi az, amiben még nem eleget, miben amiket többet kell belerakni, úgyhogy erre törekszünk, hogy mérkőzésről mérkőzésre jobbak legyünk, egyre több automatizmus legyen, egyre több átmenjen a gondolatunkból a csapatnak, és ez viszont látható legyen a pályán. Úgyhogy ez a legfontosabb, ezért minden egyes napot ki kell használnunk arra, hogy javuljunk és jobbak legyünk.